10 napot töltöttünk Tenerifén a családdal. Miután béreltünk autót, elindultunk a szállásunkra. Mivel hatan voltunk, ezért egy családi házra esett a választásunk. Nem volt a legjobb szállás, de igazából csak aludni jártunk oda. Másnap délelőtt megnéztük a Los Gigantes. A terület legfőbb vonzereje a lenyűgöző, tengerből kiemelkedő bazaltsziklák. Ezek akár 800 méter magasak is lehetnek, és a látványok igazán impozáns, különösen a tenger felől, érdemes megtekinteni hajóról is. A sziklák lábánál található egy strand is, amelynek az a különlegessége, hogy fekete homok borítja. Amikor mi ott jártunk, csak bokáig lehetett bemenni a nagy hullámok miatt. Később útnak indultunk a Charco de las Anémonashoz, hogy gyönyörködjünk a hatalmas hullámokban, és hogy itt nézzük meg a naplementét. Aki Tenerifén jár, mindenképpen látogasson el ide, mert nagyon szép az egész táj, és lehet fotózkodni a hatalmas hullámokkal is. Következő állomásunk a Loro Park volt, ami Puerto de la Cruz városában található. Ez egy világhírű állatkert és állatvédelmi központ is, ami leginkább a papagájokról lett ismert, de az emberek leginkább a fóka, orka és a delfinsók miatt látogatnak el ide. A jegyára egyébként 42 euró per fő, ami tartalmazza a sók megtekintését is. Mi először a sókat néztük végig, érdemes mindegyikre időben érkezni, hogy jó ülőhelyet találjatok. A Teide a Kanári-szigetek legmagasabb hegycsúcsa, és egyben Spanyolország legmagasabb pontja is, 3718 méterrel a tengerszint felett. A Teide Nemzeti Park környékén az egyik leglátványosabb táj alakult ki, amely a vulkáni eredetű formációk, kráterek, lávamezők és a sziklák révén egyedülálló látványt nyújt. Amikor mi voltunk októberben, nagyon hideg volt odafent és erős szél, érdemes téli ruhába öltözni és előre megnézni a várható időjárást. A szállásunktól nem messze volt egy kilátó, a Mirador de la Centinela, ahonnan mesés volt a panoráma, egyik este is felmentünk csillagokat nézni. Voltunk egyet minigolfozni is egy lenyűgöző pályán. Ha 9 lyukat választod, az 10 euró, ha pedig a 18-at, az pedig 12 euróba kerül. A Tenerifén található helyek közül nekem a Las Americas tetszett a legjobban, a hosszú utcákat pálmafák szegélyezik, és tényleg olyan, mintha Amerikába csöppentél volna. Az utca végén egyébként található egy nagy homokos strand is, hogyha esetleg szeretnétek megmártózni. Következő állomásunk az Anagaba bérerdő volt, ahol tettünk egy kis sétát, de nem maradtunk túl sokáig, mert nagyon-nagyon hideg volt, és mi meg elég alulöltözöttek voltunk. A lefelé vezető úton nagyon sok helyen megálltunk, mert mindenhol mesés volt a kilátás. Elmentünk a teveparkba is, ahol lehetett állatokat etetni gyümölccel. Mi ide egyébként tevegálni indultunk, de az interneten nem írták, hogy maga a tevegelés az 18 euróba kerül. Az állatok etetése az csak 5 euró. Hát ennyi lett volna a 10 napunk, a TikTok oldalon még több tartalmat találhattok Teneriféről.